Sziasztok! Nagy tisztelettel és szeretettel köszöntjük a MamiWorks csoport nézőit, hallgatóit. A mai napon Pataki Gábor a vendégünk, és a hitelek, támogatások labirintusába, útvesztőjéből próbálunk segítséget adni az anyukáknak lakásvásárlás, pénzügyi befektetés területén, és akkor engedjétek meg, hogy én egy pár szóba bemutassam a Gábort, és akkor utána olyan témákat hoztunk, ami remélhetőleg segít az anyukáknak a befektetések, pénzügyi dolgok és hitelek útvesztőjébe eligazodni. Szóval Pataki Gábor a mai vendégünk, ő bankfüggetlen hitelszakértőként segíti a hitelek és támogatások labirintusába kiigazodni azok számára, akik az első közös otthonukat szeretnék megvenni, vagy éppen tovább szeretnének lépni, esetleg befektetési céljaikat szeretnék megvalósítani. Szóval bankfüggetlen szakember. Ez azt jelenti, hogy valamennyi bankkal partneri kapcsolatban áll, és ha valaki vele beszél, és vele együttműködik, olyan, mintha egyszerre mindegyik bankban ott lenne. Szóval igyekszik elérni, hogy a banki folyamatok ne nyűg legyen, ne gondot jelentsen az anyukáknak, hanem fájdalommentes folyamat legyen, emellett pedig több millió, vagy akár több 10 millió forint pénzügyi előnyt érjen el azok számára, akik vele együtt dolgoznak. És ahol mi találkoztunk, Gábor egyébként a velünkkönnyebb.hu alapítója és szakmai irányítója, tehát hogy ennek az apropóján beszélgetünk, valamint a Jász-Nagykunszolnok vármegyei kereskedelmi és iparkamara szaktanácsadója is. Gábor, a kérdésem az, hogy kihagytam valamit, vagy jól összefoglaltam, amit tudni kell róla dióhéjban? János, nagyon szépen köszönöm a bemutatást. Én azt gondolom, hogy már így is eléggé elpirultam, úgyhogy kezdhetjük is, hogyha gondolod. Szóval, kedves anyukák, kedves csoporttagok, kifejezetten Gáborral az volt a megállapodásunk, vagy arra gondoltunk, hogy azokban a pénzügyi kérdésekben akarunk nektek segíteni, amiken ti találkoztok, amikor ilyen lakásvásárlás vagy pénzügyi befektetés előtt álltok. És akkor most az első témánk, amiről a Gáborral ma beszélgetni fogunk, az egy munkába visszatérő anyuka jövedelmeinek figyelembevétele egy banki folyamat során. Tehát, hogy ezt a témát fogjuk egy kicsit kibontani, és akkor az első kérdésem egyből az, hogy tegyük tisztába, Gábor, hogy ez is egyszerűnek tűnik, de mégsem olyan egyszerű, hogy a jövedelmek alatt mit ért egy bank. Miért fontos erről beszélni? Nagyon szépen köszönöm a kérdést, nagyon jó kérdés egyébként. Nagyon fontos tehát azzal kezdeni ezt az egészet, hogy tudni kell nyilván azt, hogy Magyarországon jelentős mennyiségű, mondjuk úgy darabszámú bank létezik, és ezeknél a bankoknál úgymond a banki kompetencia körébe tartozik az, hogy milyen jövedelemtípust, milyen jövedelmet, hogy és mind fogad el. Emiatt eltérő szabályok lelhetőek fel különböző bankoknál, és megkülönböztetnek mondjuk úgy elsődleges, illetve másodlagos jövedelmeket is a bankok. Elsődleges jövedelmek alatt azokat értik, amik mondjuk úgy, hogy közvetlenül munkához köthető, munkaviszonyhoz, vagy adott esetben vállalkozói viszonyhoz köthető tevékenységből származnak, míg a másodlagos jövedelmek azok olyan kiegészítő funkciót töltenek be, és mondjuk úgy, hogy munkabér nélkül alapvetően nem működnek. Léteznek ugye olyan jövedelem típusok, amik szociális alapon, vagy adott esetben élethelyzethez kapcsolódnak, például a családi pótlék, gyes-gyed és társai. Ezek mind úgymond kiegészítő elemként tudnak csak szóba jönni. Nagyon fontos például egy munkaviszonynál kiemelni azt, hogy nem mindegy, hogy hol dolgozik az illető. Adott esetben mondjuk saját cégben, családi cégben dolgozik, vagy éppen mondjuk egy multinál, nagyon nem mindegy. Kis cégeknél teljesen más szabályokat alkalmaznak, indexálhatnak jövedelmeket, tehát ezek mind-mind olyan tényezők, amiket figyelembe vesz egy bank a folyamat során, illetve nagyon
különféle szabályokat alkalmaznak mondjuk vállalkozói anyukák, vállalkozók esetében, akik mondjuk szeretnének saját otthont teremteni. Vállalkozói jövedelemnél rendkívül éles volt az elmúlt évben például, amikor volt ugye a kata általány ominózus 2023-ban, nem 22-ben, ugye váltottak gyakorlatilag nagyon sokan katáról általányadózói formára. Fú, az kimondottan egy csemege volt a bankszektorban, olyan eltérések voltak, illetve a jövedelmet érinti még mindenképpen a jövedelem arányos törlesztési mutató, sokan úgy ismerik egyébként, hogy JTM mutató. A JTM mutatót alapvetően rendeletek határozzák meg, ez mindenféleképpen figyelembe veendő, tehát ez az egyik alappillére gyakorlatilag, hogyha valaki saját otthonban gondolkodik, amihez finanszírozási formát keres, egy kicsikét megolajozná a dolgokat, mondjuk úgy egy kis banki pénzzel, gyakorlatilag ez egy fő csapásvonal, amitől a bankok szintén csak szigorúbb irányba térhetnek el. Oké. Köszönöm szépen, egy jó tömör összefoglaló volt. Említetted ezeket az eltérő szabályokat, hogy mennyire jelentősek ezek az eltérések, vagy inkább csak ilyen apró eltérésekre kell gondolni? Egy szóban jelentős eltérések. Azért is most mondjuk szemléltetve egy példával, van olyan bank, amelyik mondjuk a gyed összegét, azt, vagy akár gyed összegét, mondjuk előfordult az, hogy mondjuk a kismama, vagy akár, ez is nagyon fontos, nyilván ugye gyeden lehet akár apuka is. Van olyan bank, amelyik mondjuk apukát nem fogadja el, ha gyeden van, de mondjuk ha gyeden is van bárki, adott esetben, hogyha annál a banknál mondjuk elfogadják apukát, anyukát, hogy gyeden van, hiába a gyed összege 250 000 forint körüli magasságokat ér el, diszkontálja például a 77 000 forintra. Azért azt érezzük, hogy a 250 és a 77 000 forint között finoman szólva sem egy hajszálrepedés fedezhető fel. Úgyhogy az eltérés jelentős. Ugye említettem az előző gondolatkörben a kata általány átváltást, hogy ez egy nagy csemege volt. Konkrétan egy bank volt, amelyik számolt a kata jövedelemmel. Az összes többi nem számolt a katában megszerzett jövedelemmel, csak az általány részre osztotta le ezt, azért ott is érezzük, hogy azért nem két, illetve nem 1000, nem 2000 vállalkozó volt, akinek augusztusig 8 millió volt, amit mondjuk jövedelemként megszerzett. Ugye ebből a NAV leigazolva is bevételként, a NAV leigazolja ennek ugye a 60%-át, ami közel 6,5 millió forint. A maradékot azt valószínűleg az általányba rakta, már ha volt neki maradék, gyakorlatilag érezzük, hogy nem mindegy, hogy évi 6 millió 4-ből kell számolni, vagy adott esetben 1 millióból, vagy még annyiból se. Tehát kérdésedre a válasz, abszolút jelentős eltérések vannak a bankok között, nagyon nem mindegy, hogy ki melyik bank székébe ül be. Hát igen, az a katásváltás azért nagyon megrázta itt a magyar vállalkozókat, vagy kisvállalkozókat is, és gondolom, hogy az anyukáknál is sokaknál jelentett ez fejfájást annak idején. Most menjünk tovább, akkor az a kérdésem, ha egy családba jön a gyermekáldás, de éppen mondjuk lakásvásárlás vagy házvásárlás előtt vannak, milyen tényezőkre kell figyelni? Mire érdemes figyelni ilyenkor? Alapvetően, amikor bővül a család, akkor ugye felmerülnek azok a kérdések, hogy vajon most milyen állami támogatás, vagy milyen olyan családtámogatási elem az, ami mondjuk igénybe vehető részünkre. Sokan szoktak egyébként ezeken gondolkodni. Nagyon fontos, hogy ezeknél a támogatást, tehát hogyha mondjuk tényleg az új családtag érkezése lehetővé tesz valamiféle támogatás igénybevételét, akkor ott meg kell nagyon-nagyon fontos, hogy tudni azt, hogy milyen feltételeket határoznak meg rendeletbe, jogszabályba adott esetben ezeknél. Számos jogszabályi kikötés van, illetve vannak nagyon-nagyon jelentős kizárások. Jelentős változásokat hoztak ugye a 2024-es év első napjai is, amikor ugye a régi csokot
megszüntették a régi formájában, de mondhatnánk ugyanezt a babaváróról is egyébként, ami mondjuk úgy, hogy akár önerőként is felhasználható, hiszen szabad felhasználású. Ez olyan szintű mozgásokat eredményezett a pénzügyi piacokon, illetve a különböző megoldásokat kereső emberek körében, hogy tényleg jóformán mindenki kapotta a fejét. Gyakorlatilag nagyon-nagyon érdemes, tényleg még a bankokban is az volt, hogy a bankok is, tehát egymást érték a módosítások például a falusi csoknál, mire kidolgoztak volna egy folyamatot, addigra lemódosították. Nem kicsit, nagyon-nagyon nagy mértékben módosították például azt, hogyha ugye jön a baba, akkor azért előfordulhat, hogy már mondjuk az anyuka, a lendő anyuka, vagy nyilván meglévő és lendő anyuka, többszörös anyuka elmegy táppénzre a munkahelyéről. Konkrét példa, hogy gyakorlatilag iszonyatosan eltérő módon figyelik a bankok azt, hogy egy igénylő mondjuk táppénzen mennyi időt tölt el, mi okból tölt el táppénzen időt. Nem mindegy, hogy amikor jön a baba, ugye, akkor táppénzre kerül, hogyha táppénzre kerül, nem számolnak a jövedelmével, de hogyha meg nem vallja be azt, vagy éppen figyelmen kívül hagyja azt a tényt, hogy ugye jön a baba, akkor nem biztos, hogy jogosult a támogatásra egyébként. Mert nagyon sok támogatásnál már folyamat, tehát például a babavárónál még 30-40 év között ugye csak úgy működhet ez az egész igénylés, hogy már úton van a baba. Ott muszáj mondani, hogy úton van a baba, hiszen különben nem állnak az emberrel szóba, de ha jön a baba, akkor nem biztos, hogy számolnak a feleség jövedelmével. Egyébként a mutatókat megnézve bőven lehetséges az, hogy mondjuk a férj önmagában nem képes annyi jövedelmet leigazolni, tehát a feleségnek a jövedelmét mindenképpen bele kell rakni. 2 bank létezik Magyarországon, működik Magyarországon, amely számol megfelelő módon a feleség jövedelmével, hogyha táppénzen van, terhesség, várandóság állapota miatt. Nagyon nem mindegy, hogy az ember melyik bank székébe ül be. Egyébként mindenképpen érdemes kérdésedre visszatérve még, én azt gondolom szakmai véleményem alapján figyelni a gyermekvárás fázisában lévő szülőknek a házvásárlásnál arra, hogy és ez mondjuk egy probléma is szokott lenni, hogy mennyi önerőt raknak bele mondjuk egy ingatlan vásárlásába. A jövőt kell szem előtt tartani, és egy jövőbeli állapotot, és ahhoz az állapothoz kell idealizálni a körülményeket, illetve ehhez kell szabni gyakorlatilag mondjuk úgy, hogy a pénztárcát, hogy elég pénz maradjon a váratlan helyzetekre, illetve hát ugye a vártra, az új családtagra, a babára azért nyilván ott is merülnek fel jócskán költségek, illetve érdemes feltérképezni azokat a lehetőségeket, amik mondjuk egy gyermekvállalás során plusz pénzeket tudnak gyakorlatilag becsempészni a családi kasszába, ami ott jobb helyen van, mint mondjuk adott esetben egy adó formájában mondjuk államnál maradó összeg. Szerintem az elején jól fogalmaztunk, hogy ez egy labirintus, tehát hogy amiket itt elmondasz, azért nagyon sok mindenre kell figyelni. És ugye említetted, hogy jelentős eltérések vannak, ezt kihangsúlyoztuk a banki szabályok között. Tehát, hogy aki ilyen nehéz helyzetbe kerül a szabályozások miatt, az engedje el ezt a lakásvásárlást, vagy azért nyugtassuk meg az anyukákat, hogy van megoldás, vagy van kiút. János, nagyon, nagyon jó kérdéseket hoztál ide nekem. Tényleg biztos, hogy sok embert foglalkoztat ez. Alapesetben abból érdemes mindig kiindulni, hogy mint ahogy nincs két egyforma ember sem, úgy nincs két egyforma helyzet, illetve szituáció sem. Minden egyes helyzet egyedi, és ugyan mondtam, hogy jelentős banki eltérések vannak, és nagyon-nagyon széles a paletta, hogy melyik a szigorú, miben melyik a szigorú. Ez visszafelé is érvényes. Ugye mondtam én azért pozitív példát, hogy például a kismama táppénzét 2 bank mégis elfogadja, tehát lehet egyedileg, és én azt gondolom kell is egyedileg olyan megoldásokat találni ezekre a szituációkra, amik úgymond lehetővé teszik ennek az egész folyamatnak az elindítását, jó vágányra tételét.
mindenképpen ugye az eltérő szabályokat ismerni kell ahhoz, hogy tudjuk azt, hogy valami valahol nem működik. Viszont ugyanaz a paraméter egy másik banknál működik. Nagyon nem mindegy, hogy mondjuk bemegyünk a bankunkba, és akkor ott leülünk a kedves ügyintézőhölgyel, aki megpróbál nekünk legjobb tudása szerint segíteni. Nem kérdez meg mondjuk egy körülményt, vagy azt hiszi, hogy rendben van, mert mondjuk tényleg könnyű azt hinni, hiszen mindenki azért általában magából indul ki, és a szakmában azért, pont azért, mert nagyon sokrétű, előfordulhat, hogy valamit az ember magától értetődőnek gondol, és csak menet közben derül ki, tudod, hogy ez mégsem úgy van, és igen kellemetlen mondjuk egy ingatlan vásárlás során már a határidő felénél, vagy akár kétharmadánál, négyötödénél rájönni arra, hogy ez nem lesz nyerő annál a banknál. Volt olyan ügyem, hogy 3 heten volt gyakorlatilag rendbe tenni egy ügyet a nulláról egy másik banknál. Agyam eldobtam tőle, iszonyatosan stresszes volt, de megoldottuk, és happy end lett a vége, úgyhogy erre nagyon-nagyon figyelni kell. Vannak megoldások, ezekben nem biztos, hogy most annyira érdemes belemenni, de bizonyos esetekben lehet mondjuk adóstársakat bevonni, bár néhány támogatott hitelforma ezeket mondjuk kizárja. Lényeg az, hogy tényleg széleskörű tapasztalattal lehet ezeket gyakorlatilag kezelni, és minden esetben azt gondolom, hogy egy egyedi konzultáció során azért ezeket ki lehet bőven fejteni, lehet jó megoldásokat találni. Én magam addig szoktam egyébként menni az ügyfeleim érdekében, amíg nem találok megoldást, és el tudom mondani azt, hogy ha nem találtam megoldást, akkor az tényleg nem létezik. Akkor azok nyugodtan, hogyha minden a helyén van. Most már érintettük ezt a témát, de mégis mik amúgy a leggyakoribb problémák, amikkel találkozol, vagy találkozunk? Előfordulnak olyan ügyfelek, amikor úgy kerülnek már elében, mint ahogy mondtam is az előbb például ezt az esetet, hogy már tényleg csak egy hónap volt gyakorlatilag a fizetési határidőből, és elég komoly 30-40 milliós foglaló is le volt rakva. Gyakorlatilag annak az elvesztésének a lehetősége, én azt gondolom, hogy az folyamatosan egy reális és valós, illetve nagy veszély, hiszen pénzt elveszíteni fizikálisan is fájhat az embernek, hiszen nyilván ezt nem a szél fújja össze. Nagyon-nagyon sok probléma adódhat abból, hogyha valaki felkészületlenül nem előrelátó módon vág neki egy ilyen folyamatnak, és nem feltétlenül azért nem készül fel, mert nem akar, hanem azért, mert azt sem tudja sokszor, hogy fel kell erre készülni. Tehát ez nyilván egy nagyon-nagyon komplex folyamat, nagyon-nagyon sok tényező befolyásolja azt, hogy mi lesz a végkimenetel. Szerencsére egyébként azért hogy mondjam, a szakmában dolgozók azért igyekeznek tényleg úgy tudni a munkájukat, vagy úgy végezni a munkájukat, hogy ne legyenek problémák, viszont sokszor nem rajtuk, vagy nem a vevőkön múlik, vagy azokon, akik szeretnék a jövőjüket más megvilágításba helyezni. Simán lehet egyébként, hogy mondjuk az ingatlan nem lesz megfelelő. Erről is nagyon szívesen beszélek majd kicsit bővebben, de ez azt gondolom, hogy egy külön misét érdemel. Viszont simán vannak olyan tényezők, hogy nem igazán tudjuk befolyásolni, viszont felkészülni fel tudunk rá, és ezeket mindenképpen érdemes, én azt gondolom, előre megtudni, úgymond kivenni a szelet a vitorlából, hogy ne legyen baj. Oké, szuper. Most egyébként szerintem egy nagyon fontos kérdésem lesz, és remélem, hogy tudunk rá választ. Tehát, hogy olvasom, meg látom, meg hallom, hogy sokan úgy vesznek fel babavárót, hogy aztán azt használják a lakás- vagy házvásárlásnál, mint önerő. Ez mennyire aggályos, Gábor, szerinted? Valóban a hír igaz, tényleg nagyon, nagyon sokan, hiszen ugye 11 millió forintról beszélünk már januártól, ez szabad felhasználású teljes mértékben, tehát mindenki arra költi, amire csak akarja. Ugye ennél a pontnál rendkívül nagy szakmaiatlanság lenne nem beszélnem arról, hogyha valaki fölvette a babavárót, és még 90 nap nem telt el, akkor van egy MNB ajánlás, amit a bankok mondjuk úgy, hogy
nem csak, hogy elfogadnak, néhány bank még a szorgalmi feladatot is megcsinálja, magyarul szigorúbb irányba tér el az MNB szabályozástól. Ha 90 napon belüli a babaváró, jelentős mértékben befolyásolhatja a végkimenetelt, mert nem szeretném a kedves nézőket azzal mutatni, hogy mik a részletei, hiszen eléggé bonyolult, és már azért beszélünk egy pár perce, lehet, hogy kicsit fáradtabbak az emberek, hogyha még itt vannak velünk, viszont azt kell tudni, hogyha mondjuk fölvett valaki egy 11 millió forintos összeget, és mondjuk ott az önereje annál az ingatlannál adott esetben mondjuk limitált, mert szeretne mondjuk utána felújítani, és azt a babaváróból mondjuk rugalmasabban meg tudja oldani, nem kell hozzá költségvetést gyártogatnia, nem kell elszámolgatnia senki felé számlákkal, ilyenek. Tehát igazából akár családon belül mondjuk vannak szakemberek, csak az anyagot kell megvenni, sorolhatnám az előnyöket, akkor ugye számít az neki, hogy mennyi pénze marad. Mennyi pénze marad. Hogyha 90 napon belüli a babaváró, simán előfordulhat az, például, és most egy nagyon szigorú példát említek, ugye önerő általában mondjuk egy 100 milliós ingatlannál azt mondjuk, hogy mondjuk 20 millió forintnak meg kell lennie. Meg mondjuk tegyük fel, hogy meg is van ez a 20 millió, vagy most beszélhetünk itt még egy extrémebb példáról, mondjuk egy 10% önerőről, ami ugye az idei év egyes termékre várhatóan, 10% önerő, 100 millió esetében 10 millió forint mondjuk, gyakorlatilag 10 millió forint rendelkezésre, plusz a babaváró, amit majd jó lenne bútorokra, felújításra költeni, amúgy is jön a baba, meg maradjon egy kis tartalék, teljesen jó, tehát így van kiszámolva a büdzsé. Gyakorlatilag van olyan bank, amelyik azt mondja, hogy oké, rendben, akkor én mondjuk alapesetben nem adom oda a 10%-ot, hanem csak 20-at adok. Már úgy értem, hogy 20% önerőt kérek. Még azt mondja valaki, hogy jó, összehúzom a fogamat, egy kicsit összeszorítom, és a nadrágszít, és gyakorlatilag beletesszük a babavárót, és jók vagyunk. Oké, mondjuk ez a bank azt mondja, hogy de mivel te 90 napon belül vetted fel a babavárót, és én nagyon-nagyon figyelek arra, hogy az MNB, ugye a Magyar Nemzeti Bank mit mond, én ezért ezt buzgón teljesítem, és a 80 millió forint, amit én oda tudnék neked adni, én ebből leminuszolom azt a 11-et. És már is ott tartunk, hogy 69 millió forintot ad a bank a 100 milliós ingatlanra, amit egyébként 10 millióból akart megvenni az emberünk. Nem mindegy, nem mindegy. Tehát mindenképpen nagyon fontos, hogyha ilyesmit tervez valaki, vagy adott esetben akár a babavárót föl akarja venni, nagyon nem mindegy, hogy melyik bankhoz megy, hogy veszi fel, mert eltérően veszik ezt a szabályt figyelembe, illetve a másik meg az, hogy lobbyerőt jelent mondjuk egyben mozgatni ezeket a hiteleket, hiszen egyedi kedvezményeket lehet amúgy elérni a bankoknál, akár általam, és gyakorlatilag, hogyha még oda tudunk mellé csapni 11 milliót a banknak, az nagyon-nagyon tetszetős, tehát ezt így egyben csomagként lehet érdemes kezelni, és komplexen nézve, egyedileg külön figyelmet fordítva erre az esetre. Nagyon jó, hogy felhoztad ezt a babavárós önerős témát, ez nagyon-nagyon aktuális tényleg sok embernél, úgyhogy remélem segített sok mindenkinek az, hogy most erről beszéltünk egy picit. Most, hogy beszélgetünk, igazából nekem is így kezd összeállni, hogy miért jó az, hogy bankfüggetlen szakértővel beszél az ember, vagy egyeztet, hogy most akkor ugye tőled hallva, mi a legnagyobb különbség szerinted, hogyha egy banki ügyintézővel szembe ülünk az asztalnál, vagy egy bankfüggetlen szakértővel szembe ülünk az asztalnál? Aha, de jó kérdés. Hát alapvetően ugye azt mindenképpen látni érdemes, hogy azért egy bankban dolgozni, azért az elég nagy szakmai felkészültséget, illetve hozzáállást követel meg. Nagyon-nagyon oda kell figyelni annak, tehát egy banknak arra, hogy kit vesz fel, és kit rak ki gyakorlatilag egy bankfiókban, kvázi a bank arcának. Tehát mindenképpen jelentős képzettség van azért egy banki ügyintézőnél, viszont előfordulhat az, hogy valaki mondjuk felvételt nyer mondjuk egy bankhoz, és ami ott náluk szabály, ő azt profin szuperül tudja. Egy banki ügyintéző fejébe előfordulhat, hogy mondjuk meg sem fordul az, hogy ami náluk nem működik, az máshol működhet-e.
a legnagyobb jó szándék és jó indulat mellett sem tudja gyakorlatilag adott esetben a legjobb megoldást odaadni az ügyfeleknek. Nyilván ő a bankja elvárásait teljesíti, a banki kapott terveket, ugye nyilván fizetést kap érte, tehát ott azért megmondják, hogy mit kell tenni azért a fizetésért, teljesen jó. Az én esetemben például kiemelten fontos az, hogy én az ügyfeleim részére a lehető legnagyobb anyagi előnyt elérjem, mert ez nagyon-nagyon egyszerű és egy önző dolog, bevallom őszintén, azért szeretném, hogy az ügyfeleim a lehető legelégedettebbek legyenek, mert akkor borzasztóan fognak mosolyogni, amikor rájönnek, hogy tényleg mennyit spóroltak azzal, hogy mondjuk azt a megoldást választottuk közösen, és biztos, hogy elkövetik azt az aljasságot, hogy az összes barátjuknak, családtagjuknak szólnak, hogy a Gábort keresd. Gábornak meg folyamatosan csörögni fog a telefonja, és nem, ha léhen. Nagyon jó egyébként. Tehát elemi érdeken fűződik ahhoz, hogy az ügyfeleim maximálisan elégedettek legyenek, és tényleg mondjuk úgy, hogy gyakorlatilag ezt mellé rakom, de nagyon fontos, ugye vannak A és B tervek, nyilván ezek nagyon fontosak, hogy legyenek A és B tervek, hogyha most egy bankba bemegyünk a saját bankunkba, és ott nem működik, akkor mit csinálunk? És már eltelt az idő fele, vagy több mint fele. Akkor mit csinálunk? Nálam mindig van egy B meg egy C terv, kell, hogy legyen, hogyha valami valahol megakad, vagy nem működik, vagy nem oké, akkor fogom, és akkor átnyergelünk oda, ahol talán kiszámíthatóbban gyorsabb a folyamat egy másik bírálati rendszer alapján. Megtisztelő egyébként nagyon-nagyon szakmailag, hogy nem egyszer, nem kétszer előfordult már, hogy banki alkalmazott vagy banki dolgozó keresett meg engem hitelfelvétel miatt, a saját hitelét próbálta rajtam keresztül végigvinni, mert tudta, hogy olyan kedvezményeket tudunk mellé rakni, amiket alapvetően csak így tud elérni. Oké, Gábor, szuper hasznos volt ez a beszélgetés. Én nagyon köszönöm neked, és remélem, hogy hasznos lesz a MamiWorks csoportba is ez a sok fontos info, amit elmondtál. És akkor ilyen műhelytitokként elmondom, hogy a Gáborral nekünk még lesz bejelentkezésünk. Kicsit a házvásárlással kapcsolatban elmegyünk részletesebben, megnézzük ezt az egész témát, illetve a hitelfelvételnél, hogy mik a buktatók, vagy hogyan tudjuk ezeket elkerülni. Tehát ezek azok a témák, amikkel még jelentkezni fogunk. Én akkor azt mondom most, hogy Gábor, köszönöm még egyszer, Pataki Gábor, bankfüggetlen szakértő volt a mai vendégünk. Köszönjük szépen, Gábor! Nagyon szívesen én is köszönöm, hogy segíthettem, remélem segítettem.